Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy heti jóslás május 1-ig. Ha te egy hölgy vagy, akkor itt vagy látható a képen, tehát te állsz itt a középpontban, de eltekintesz az események felől. Melletted itt a könyvek utalnak a tudásra vagy továbbképzésre, de jelenthetik a zárkózottságot is. Lehet, hogy a lelki társad, ez a férfi zárkózott, vagy a könyvek azt is jelenthetik, hogy ne beszélj szerelmi dolgokról, hiszen ez itt a központi téma. Kettőtök között itt van a szerelem istennője, és átnyújtja számotokra ezt a lobogó szívet. Itt lesznek változások, beszélgetések, kapcsolatok. Itt ez a gyűrű lehet egy házasság tervezése is. Ami még úgy történik, a baráti kör, itt megjelenik egy másik férfi, aki gondol rád. Ugyan itt a háttérben van még egy másik nő, de mégis szeretne visszatérni hozzád. Ez lehet egy helyzet, amit átéltél fél évvel ezelőtt, hiszen itt mellette megjelenik a felhő, és az utal az időre, mégpedig fél évre. Ez a férfi gondol rád. Ami még fontos, hogy megtaláljátok a helyeteket az életben, hiszen ezt keresitek, erre utal a fa, ahol le tudtok gyökerezni. És ez a kép lehet a mozgás is, hogy keresitek ezt a helyet. Ez lehet a hivatás, ez lehet a lakhely, vagy a biztonság érzete a párkapcsolatot illetően. Ez a gyermek utalhat ugyan a gyermekekre is, de szimbolizál egy új kezdetet. És itt érzelmekről van szó, hiszen a hold az szimbolizálja az érzelmeket. Ez lehet egy kisbaba születése is, a gólyák, a gyermek és a hold, az utal anyai érzelmekre is. Talán nem nálad, hanem a környezetedben, hiszen itt ez a ház nem csak az otthonodra utal, hanem a szomszédokra, a rokonokra is. Ami nekem nem tetszik, az a munkahely, hiszen a horgony az szimbolizálja a munkahelyet, és a torony azt jelenti, hogy itt fogva érzed magadat, hiszen itt van egy hamis nő a munkahelyen. És ez a nő neked nehézségeket okoz, erre utal ez a hegy, hiszen szimbolizálja a problémákat. De változni fog a helyzet, hiszen ez a kislány átnyújtja ezt a négy levelű lóherét, ami szerencsét hoz, és ez a levél lehet egy jó hír, vagy egy új munkahelyi szerződés. És most megtekintjük az egyes napokat, hétfő. Ha egy hölgy vagy, te állsz itt a középpontban. Ott van melletted a barátság és a hűség. Persze jelenthet kutyát vagy cicát is, hiszen a kártyának szimbolikus jelentése van, és utal a házi állatokra is. Itt ez a horgony nem csak a munkahelyet illeti, ahol te most eltekintesz ettől, hanem a biztonság érzetét is, ahol te le tudsz horgonyozni, és a barátok segítenek neked ebben. Kedd, itt látható a képen. Itt középen a fa nem csak azt a helyet jelenti, ahol le tudsz gyökerezni, hanem utal egészségügyi témákra is. Itt van a hamisság, és a könyv az jelenti azt, hogy valami olyan titokzatos. Tehát pillancs bele a mélybe, és vizsgáld át a dolgokat, különösen, ha egészségügyi témákról vagy gyógyító erőről van szó. Az is lehet, hogy érdekel téged ez a téma, de mégis itt van a hamisság, vagy egy olyan irány, ami számodra most nem megfelelő. Szerda itt látható. A kígyó az jelenti a gyógyító erőt is, a megújulásokat. Itt van mozgás, előre mennek a dolgok.
az is lehet, hogy ez a férfi gondol rád, itt van a szerelem, de még itt van a háttérben a ravasz nő, ez a ravasz kígyó. És csütörtök. Ha egy férfi vagy, akkor te állsz itt a középpontban. A nőknél utal ez a férfi a lelki társra. Itt valami még átláthatatlan, különösen ami a hivatalos dolgokat vagy bírósági ügyet illet. Péntek, itt lesznek változások, lesz egy új kezdet. A nehézségek, amit átéltél a téli hónapokban, most elmúlnak. Szombat, itt látható a képen. Lesznek fontos beszélgetések, és ez szerencsét hoz. A hold jelentheti az anyukádat, tehát kapcsolat a szülői házzal, vagy a hold utal az érzelmekre, és akkor a képek azt jelentik, hogy beszélgetések lesznek érzelmekről, tehát párkapcsolatról. Vasárnap itt látható. Ez a gyűrű jelenti a kapcsolatokat, de lehet egy házasság vagy eljegyzés is. Ez a levél utalhat a szerelemre, vagy egy meghívásra. Itt a ház jelenti az otthonodat, vagy a környezetedet. Lehet, hogy valaki meglátogat téged, vagy lesz egy meghívás, vagy egy házasságnak a tervezése. Amit a kártyák még jelenthetnek, egy otthon, és itt van egy szerződés. Tehát akkor ingatlanokról van szó. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!